No, sziasztok, sziasztok, Eleve vagyok. És ez itt pedig a War Thunder. Na jó. Szóval ez itt a War Thunder. És mivel nekem nagyon tetszik, ezért gondoltam, nektek is fog tetszeni, mert ezt mindenkinek ki kell próbálnia, mert ez egy eszméletlen jó játék. Úgyhogy szeretném veletek megosztani. És erre a játékra annyit kell tudni, hogy ezt a Battle.net csinálta. Tehát a Battle.net. Nem. De igen, Battle.net. Igen. Na, és a grafikája, amint látjátok, gyönyörű. Az irányítás, hát az eszméletlen. Tehát nem az, hogy könnyű, hanem olyan közepes. Tehát pont egy géphez illő. No, de szerintem inkább lépjünk is be egy csatába. Hát én már 4-es szintű vagyok. Tehát én már előre haladtam. És akkor vettem pár gépet, meg eladtam. Meg a... Mi ez a... országokkal is fejlődtem. De nekem a kedvencem a Amerika, mert itt van az édes szerelmem. Hogyha megnyitja a Buffalo. Látjátok, még olyan izét is raktam rá, olyan akár, mint olyan gólyát. Na de mindegy, szinte menjünk is csatába. Úgyhogy meg szeretném nektek mutatni. Nagyon jó. Nekem legalábbis tetszik. Úgyhogy ez még csak egy ilyen bemutató videó lesz. Talán fogok belőle csinálni. Na, mint látjátok, itt lehet látni a stratégiát, hogy hogyan kéne, de nem muszáj tenni. Na, szóval lehet, hogy ebből még sorozatot is fogok csinálni, ha bár ez nem biztos. Na, akkor viszont mindjárt elmondom a irányítás, csak hogyha majd lement, vagyis kértem a csatatérre. Na, akkor mivel kezdjem? A A-val tudunk így szépen forogni, a D-vel meg hát másik irányba, az S betűvel, várjatok. Na, itt, ez nem jó. Na, bakker már, itt lehet látni 3-at. Az első az, hogy amin van egy százalékjel, az az, hogy hány százalékkal mész. Az alatta lévő az a speed, tehát hogy mennyivel mész, és a alatta lévő az az a alt, az, hogy milyen magasan vagy. Na, a W-vel lehet ilyen nitro, tehát gyorsabban menni, és akkor, mint látjátok, a THR, azaz a bal felső sarokban lehet látni, legfelső, az így kivörösödik, mert ez nem ajánlott sebesség, és látjátok az alatti lévőt, az már nagyon gyors. Úgyhogy igen, ennyi. És hát van ilyen, ami nem tudom, hogy mire jó. Ilyen, így elsötétedik a kép. Na, az S-se pedig le tudjuk húzni. Tehát így most leállítottuk a motort. Már csak megyünk. Na mindegy, kapcsoljuk is vissza. Az egérrel, hogyha így elhúzzuk, akkor tudunk jobbra, le, fel, balra, mindenhová kanyarodni. És ez nekem nagyon tetszik, mert hogyha elkanyarodunk az egyik irányba, akkor így a gép is így elkezd mozogni. Nem nyomom se az volt, se a D-t. Na, van a nagy kör, az ott a kurzor. Az anyád. És volt az a kis kereszt, az pedig, hogy hova fog lőni a géppuskánk.
És hát ugye bal klikkel tudunk lőni, jobb klikkel pedig célozni. Célzás annyi, hogy így kinagyítja a képet. Így. Na és akkor vannak belső nézetek, meg még valami hülye nézet. Na hát ez az első nézet, alapból így rak ki. És ez a belső nézet mindegyik gépnél más, ami nekem nagyon tetszik. És így célzunk, tehát nincsen célkereszt, hanem van az ott a kis ilyen kis kibaszott vonalka, és akkor oda fog lőni nagyjából. És nekem ez nagyon tetszik, én általában ezt szoktam használni, mert én szeretem élethűen akármizni a játékokba. Úgyhogy én beélni a játékokba, úgyhogy én ezt szoktam használni, és van egy ilyen nézet. Na, én ezt nem szoktam használni, ezt gyűlöm, és ezt a sima V-vel lehet. Csak így mondom. A segítséget pedig a F1-jel lehet előhozni, az ilyen. Na, van tutorial is, habár én azt nem fogom. Na hát akkor vannak itt ezek a kis gépek. Oda megyünk. Minél közelebb. Várjunk. És amikor... Aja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 j. Na bakke. Na mindegy. Szóval amikor így kijelzi a kurzort ilyen vörösen, akkor kapunk egy olyan kis pontocskát, na abba kell belelőni, és akkor tuti, hogy eltalálod. Ajjaj. Igen, és így ezeket a ilyen lövegállomásokat is, ajjaj. Ajajaj. Meg lehet semmisíteni, amiért ugyebár XP-t meg, ajaj, pénzt kapsz. Bokker, bokker. Jó, hát ez most nem számít. Ajajaj. Jaj, úristen, úristen. Tehát, ajajaj, jajaj. Tehát irányítani elég egyszerű. Inkább nehezebb eltalálni a célt, és likvidálni. Meg kikerülni ezeket a kibaszott lövegeket. Úgyhogy igen. Egyébként ugye ott látható a térkép, mi az jobb felső sarokban, és legfelül középen lehet látni a állást. Hát a pirosok fognak veszíteni, azaz nem mi, mert mi mindig a kékek vagyunk. És akkor 1, 2, 3. Na, gyerünk már. És igen, ez kéri, amikor vége a meccsnek. És gyönyörű szép töltőképernyő. És igazából ennyi is lenne a játék. Én nagyon szeretem. Szerintem mindenki próbálja ki, és akkor ezt így át lesz skippelni. Ok. És akkor itt lehet látni. Ugye van sárgán, hogy menj az XP-nk, és akkor ilyen még halványabban van amit kaptunk. Hát, nekem jó sok XP-t kell összegyűjtenem. És akkor itt van, hogy mennyi pénzt kaptunk. Ez a ilyen hülye oroszlán feja pénz. Hát ide meg szépen nagyja ki van írva, hogy XP, úgyhogy... Igen, és akkor rányomunk az okra. És akkor itt megint látjuk a gépet. Na, így magától mozog. És úgy tudjuk mi mozgatni, hogy a jobb klikkel. Tessék. És akkor a görgővel tudjuk közelíteni, illetve kicsinyíteni. Nem kicsinyíteni, mindegy. Na, akkor egy garázs van, nem ingyen, hanem ilyen játékpénzért. A másik az már ilyen sasért van, ami alapból ilyen 240-et kapsz. Még mindig hangos a játék. Na mindegy, lehet, hogy nektek nem. Na, és akkor... Tehát alapból kapsz 240-et, és akkor ezzel egy garázs
egy garást meg tudsz venni, és onnantól kezdve igazából már semmire nem jó. Itt vannak a repülőgépek. Itt tudunk országot váltani. Azokat is én raktam rá. Az anyád. Ezeket. Partuc. Na. És hát igazából ennyi lenne, ez nem tudom mi. Lehet ugyebár ammót venni, bár az nekem automatikusan be van állítva, hogy automatikusan töltse, de ez alapból mindenkinek így lesz. És akkor rányomunk erre például. Fúj, de csúnya vagy. És akkor itt vannak a beállítások, itt van a weapons, tehát fegyver. Ó, jó, hogy ezt meg kell vennem. Tessék, meg van véve. Na igen. Aztán Weavecraft. Tudjuk fejleszteni azt, hogy az emberkénket. Ha nem tudom. Nem tudom, hogy mibe kerül. Jó, hogy XP? Na nem. Nekem most kell az XP. Úgyhogy most tudja, hogy nem. Gunners, a fegyvereket is lehet fejleszteni XP-vel. Tehát ja, ez a ilyen Weavecraft, ami egy embernek a negyedteste. Talán nem tudom. Tehát itt lehet fejleszteni dolgokat, mint például a pilótát, igen, a fegyvereket, meg a stb. Fasságot. Aztán van ez a Change Aircraft. Itt, hogyha már megvettünk egy repülőt, akkor be lehet tenni a helyére egy másikat, és akkor elméletileg azt eladtad, de igazából rányomsz erre, és akkor vissza lehet rakni akármelyiket. Úgyhogy elég érdekes. Aztán van test flight, tehát én azt nem akarom, mert akkor túl sokat baszakodok. És van a hangár, ahol például a matricákat tudjuk rárakni, meg ilyesmik. Én például ezt a matricát raktam rá. És hát így, ja, amit még nem mondtam el, és nem tudom, hogy mit nem mondtam el, az majd itt vagy menü, controls, és ott nézze meg. Tehát most ne engem csesztessetek azzal, hogy most kérdezzetek tőlem, hogy mit tudom én, mivel kell felszállni. Hát basszus. Hogyha már egyszer leszálltál, akkor ugyanúgy kell felszállni. Csak éppen fordítva. Ó. Aha. Ott az X, ott az A pont, és ott egy nyíl. Fingom nincs, hogy mit jelent. Na, gyerünk. Na hát akkor újból csatázzunk. De hogyha betöltött, akkor válasszuk ki a gépet és tűz. Na, igen, ez legyen. Ír pont. És akkor ott lehet látni a időt. Pontos egy fél óránk van rá. Igen, az másodperc, az meg perc. Tehát egy fél óránk van. És akkor természetesen lehet itt is együtt játszani a haveroddal. Habár az már egy kicsit bonyolultabb. Tehát nem úgy, hogy most egyszerre rányomtak a Battle azt meg nem. Hanem az egyik őtök csinál egy squadot, és akkor abba meghívja barátját, társát, vagy akárkiét, és akkor mindegy, szóval lehet, hogy majd arról is fogok csinálni egy vidit. Talán.
Az a baj, hogy így elég hülye a hangja. Hoppá, ré! Nem megállunk. Megbüntet még érte a biztos úr. Na, tűz! Aha. Van bombám? Mióta? Hát, vajon... Mi az a BMW? Meg jó, hogy nem BMW. Azaz. Lőni kell? Az anyád úristen mindet. Dögöljé meg. Ajjaj, kevés. Pontos célzás. Jó vagyok sniperkedésben, úgyhogy az anyád. Csak nem ilyenben. Egyébként meg igen, ki tudunk fogyni, de utána meg újra tölti. Azt hiszem, hogy 16 másodperc alatt. Nem tudom, mindjárt megnézzük. Úgyis mindjárt kifogyok. De kilőttek. Ez kemény volt. Nem baj, meg is érdemelte az a nyomi. Buffalomot akarom felfejleszteni 2-es szintűre, csak hát nézzétek meg, hogy mennyi XP kell, tehát... Nem is tudom, hogy hány nap lesz. Ha minden nap játszok, úgy kb. Még úgyis egy fél hónap. Legalábbis nálam. Elkaplak. Meg akartok zavarni, mi? Gyerünk ma! Ojjojjoj! Ja, és aki kapcsolatba akar velem lépni... No. Azt tegyen nyugodtan. Ó, hogy basznád meg! Természetesen a nevem az, hogy... Elevel... Vagy Elevel 2, most így pontosan nem tudom, mert... A neveket nem szoktam megjegyezni, de azt hiszem, hogy... Várjunk, Elevel, igen, simán Elevel. Minden kisbetűve, és 4-es szintű vagyok. Ha kellene ez. Na. Akkor így le is vagyunk. Hát... Spawnolva végül is. Ja, végül is spawnolva. Na. De gyerünk, nyírjuk ki! Hala! Ó. Ó. Hát, most már mindegy. Halálrád! Hoppá! Hú! Az meghalt. De veszíteni fogunk, de kőkeményen. Nem baj, nekem kell akkor is az XP. Hopp. Az anyád úristenedet. Ezt is kiszedtem, jaj de jó, ügyes vagyok. F-e. Wow, ez mi? Ez mi? Ha valaki megkérdezni, hogy ezt hogyan csináltam. Az kemény, júj! Ezt a Q és az E betűvel csináltam. Ja igen, még valami. Ezt a C betűvel lehet, folyamatosan nyomod, és akkor így. És akkor így a kurzorral körbenézheted magad. És a gyengépek kedvéért, hogyha valaki nem tudná, hogy mi ez a kurzor, akkor annak elmondom, az a egér.
Csak így mellékesen. Pusztuljál már meg! Hát ezzel nem versz át senkit, azt ugye tudod. Na? Gyerünk! Hogy a mink is retkes a nyár. Ó, hogy pajzsom van, nem félek használni. Ó, csak sajnos. Au! Hogy rohadná meg? Ja, és ó! Oké. És elméletileg, hogyha leszállsz a reptéredre, azaz a főbázisodra, akkor nem biztos, de elméletileg megjavítanak, habá ez még nálam nem bizonyosodott, úgyhogy sok sikert valakinek. Mindjárt mondom, hogy hol van. Ja igen, és hogyha folyamatosan nyomjuk a M betűt, akkor ezt elő tudjuk hívni. Oké. Egy leszálló pálya van, és az pont az, amiért küzdünk, és az pont az ellenségé, úgyhogy mondom, hogy veszíteni fogunk. Mit nyomtam be? Ja, a shift. Ez leszarom. Háromszor haltam, és 3 gépet öltem. Gépet? Az kemény, na. Fejlődtem én. Oh. Ojjajjaj. Ez komoly. Ez nem is egy reptér. Ez valami fingó. Mi a... Ó! Ez valami fingó potrohány, mert hogy ezt tudni nem a leszállótér, az egyszer biztos. Júj! Az anyád úristened. Megmentelek? Nem, téged mentelek meg. Hát téged tudja, hogy megmentelek. Gyerünk! Mi volt ez a hang? Ja? Vesztettünk. Ja igen, és mindig változik a töltőképernyő. Loading, loading. Tehát még mit kéne így elmondanom a játékról? Az, hogy eszet... Ó. Eszet veszettő a kurva jó. Mert... Tehát azt mondom, hogy mindenki próbálja ki. A letöltő linket megadom a leírásban. Úgyhogy nem kell azzal küzdködnötök, hogy megkeresd azt a honlapot, onnan le lehet tölteni. Úgyhogy csak... Ja, jó van. Az előbb úgy láttam, mintha lebegne. Na. De viszont ez a bemutató ennyi is lett volna. Nem akarom túl hosszúra csinálni, úgyhogy cső mindenkivel.